The Third Ingredient. A short story written by O. Henry and read for you in both Hungarian and English. Please enjoy. The so-called Vallombrosa apartment house is not an apartment house. A úgynevezett Vallombrosa bérház valójában nem is bérház. It is composed of two old-fashioned, brownstone front residences welded into one. Két régi módi, homokkő homlokzatú lakóházból áll, amelyeket eggyé forrasztottak össze. The parlor floor of one side is gay with the wraps and headgear of a modiste, the other is lugubrious with the sophistical promises and grisly display of a painless dentist. Az egyik oldalon a modiste színes kelméi és fejfedői vidítják a szalont. A másikon a fájdalommentes fogorvos álságos ígéretei és hátborzongató kellékei uralkodnak. You may have a room there for $2 a week, or you may have one for $20. Kaphatsz ott egy szobát heti $2, de bérelhetsz akár heti $20 is. Among the Vallombrosa's roomers are stenographers, musicians, brokers, shopgirls, space rate writers, art students, wiretappers, and other people who lean far over the banister rail when the doorbell rings. A Vallombrosa lakói között megtalálhatók a gépírónők, zenészek, brókerek, elárusító lányok, soronként fizetett írók, művészeti hallgatók, telefonvonalmanipulálók és mások, akik messzire kihajolnak a korláton, valahányszor megszólal a csengő. This treatise shall have to do with but two of the Vallombrosians, though meaning no disrespect to the others. Ez a történet csak két vallombrosai lakóval foglalkozik, minden tisztelet megadása mellett a többieknek. At 6 o'clock one afternoon Hetty Pepper came back to her third-floor rear $3.50 room in the Vallombrosa, with her nose and chin more sharply pointed than usual. Egy délután 6 órakor Hetty Pepper visszatért a Vallombrosa harmadik emeleti, hátsó, $3,50 szobájába, az orra és az álla a szokottnál is élesebbnek tűnt. To be discharged from the department store where you have been working 4 years, and with only 15 cents in your purse, does have a tendency to make your features appear more finely chiseled. Ha negi ev munka yuten kirignak a nagyiruhasból, es mindos tisnot szent merida penstarkadban, az hajlamos meg eliseba formalni az akvonasadat. And now for Hetty's thumbnail biography, while she climbs the 2 flights of stairs. És most következzék Hetty rövid életrajza, amíg felmászik a 2 emeletre. She walked into the biggest store one morning 4 years before with 75 other girls, applying for a job behind the waste department counter. 4 éggel azelőtt egy reggel bement a legnagyobb áruházba 75 másik lánnyal együtt, hogy munkát kérjen a blúzosztálypultjánál. The phalanx of wage earners formed a bewildering scene of beauty, carrying a total mass of blonde hair sufficient to have justified the horseback gallops of 100 Lady Godivas. A bérmunkások egész sora elképesztően szép látványt nyújtott, annyi szőke hajat hordva, hogy 100 Lady Godiva lóháton is büszkén megjelenhetett volna vele. The capable, cool-eyed, impersonal, young, bald-headed man whose task it was to engage 6 of the contestants, was aware of a feeling of suffocation as if he were drowning in a sea of frangipani, while white clouds, hand-embroidered, floated about him. A 6 jelentkezőt kiválasztó, rátermett, hűvös tekintetű, személytelen, fiatal, kopaszodó férfi úgy érezte, mintha egy frangipáni óceánban fulladozna, miközben kézzel hímzett fehér felhők lebegtek körülötte. And then a sail hove in sight. Ekkor aztán feltűnt egy vitorla a láthatáron. Hetty Pepper, homely of countenance, with small, contemptuous, green eyes and chocolate-colored hair, dressed in a suit of plain burlap and a common-sense hat, stood before him with every one of her 29 years of life unmistakably in sight. Hetty Pepper, aki nem volt különösebben szép, kis, gúnyos, zöld szemekkel és csokoládészín hajjal, egy egyszerű zsákszövet ruhában és praktikus kalapban állt előtte, s mind a 29 éve világosan látszott rajta. You're on, shouted the bald-headed young man, and was saved. Rendben, fel van véve, kiáltotta a kopaszodó fiatalember, és ezzel megmenekült. And that is how Hetty came to be employed in the biggest store. Így került Hetty a legnagyobb áruház alkalmazásába. The story of her rise to an $8 a week salary is the combined stories of Hercules,
Joan of Arc, Una, Job, and Little Red Riding Hood. Az, hogy végül heti $8 fizetésig vitte, tulajdonképpen Héraklész, Jean d'Arc, Une, Job és Piroska történeteinek összessége. You shall not learn from me the salary that was paid her as a beginner. Tőlem nem fogod megtudni, mennyi volt a kezdő fizetése. There is a sentiment growing about such things, and I want no millionaire store proprietors climbing the fire escape of my tenement house to throw dynamite bombs into my skylight boudoir. Manapság egyre érzékenyebbek az ilyen részletekre, és nem szeretném, ha milliómos. Áruháztulajdonosok másznának fel a tűzlétrámon, hogy dinamitot dobjanak a padlásszobám ablakán. The story of Hetty's discharge from the biggest store is so nearly a repetition of her engagement as to be monotonous. Hetty elbocsátásának története a legnagyobb áruházból majdnem ugyanolyan, mint amikor felvették, olyan egyhangú. In each department of the store there is an omniscient, omnipresent, and omnivorous person carrying always a mileage book and a red necktie, and referred to as a buyer. Az áruház minden osztályán dolgozik egy mindentudó, mindenhol jelenlévő és mindent elnyelő személy, aki mindig magánál hord egy vasúti jegykönyvet és visel egy piros nyakkendőt, sőt hívják beszerzőnek. The destinies of the girls in his department who live on, see Bureau of Vital Statistics, so much per week are in his hands. Az osztályán dolgozó lányok sorsa, akik, lásd, élelmiszerstatisztikai hivatal, meghatározott heti bérből élnek, az ő kezében van. This particular buyer was a capable, cool-eyed, impersonal, young, bald-headed man. Ez a konkrét beszerző is egy rátermett, hűvös tekintetű, személytelen, fiatal, kopaszodó férfi volt. As he walked along the aisles of his department, he seemed to be sailing on a sea of frangipani, while white clouds, machine-embroidered, floated around him. Ahogy végig sétált az osztály folyosóin, mintha frangipáni tengerben hajózna, és géppel hímzett fehér felhők lebegtek körülötte. Too many sweets bring surfeit. A túl sok édesség túlcsorduláshoz vezet. He looked upon Hetty Pepper's homely countenance, emerald eyes, and chocolate-colored hair as a welcome oasis of green in a desert of cloying beauty. Hetty Pepper nem túl csinos arca, smaragdzöld szeme és csokoládészín haja megváltó zöld oázisként hatott a túláradó szépség sivatagában. In a quiet angle of a counter, he pinched her arm kindly, 3 inches above the elbow. Az egyik pult csendes sarkában kedvesen belecsípett a karjába, 3 hüvelykkel a könyöke fölött. She slapped him 3 feet away with one good blow of her muscular and not especially lily-white right. Erre ő egyetlen jókora ütéssel 3 lábnyira taszította, izmos és nem túl hófehér jobb kezével. So, now you know why Hetty Pepper came to leave the biggest store at 30 minutes' notice, with 1 dime and a nickel in her purse. Így hát most már tudod, miért kellett Hetty Peppernek 30 perc alatt elhagynia a legnagyobb áruházat, 10 centtel és 5 centtel a pénztárcájában. This morning's quotations list the price of rib beef at 6 cents per butcher's pound. A ma reggeli árjegyzékben a bordaszeletára 6 cent volt fontonként, a hentesnél. But on the day that Hetty was released by the B.S., the price was 7½ cents. Viszont azon a napon, amikor Hetty elengedte, a legnagyobb áruház, 7,5 centtől emelkedett az ára. That fact is what makes this story possible. Ez a tény teszi lehetővé ezt a történetet. Otherwise, the extra 4 cents would have. Máskülönben az a plusz 4 cent bizony. But the plot of nearly all the good stories in the world is concerned with shorts who were unable to cover, so you can find no fault with this one. De szinte minden jó történet a sortosokról szól, akik nem tudtak fedezni, úgyhogy ennél sem lehet kivetni valónk. Hetty mounted with her rib beef to her $3.50 third floor back. Hetty a bordaszeletet szorongatva felment a 3. emeleti, hátulsó $3,50 szobájába. 1 hot, savory beef stew for supper, a night's good sleep, and she would be fit in the morning to apply again for the tasks of Hercules, Joan of Arc, Una, Job, and Little Red Riding Hood. Egy forró,
ízletes marhapörkölt vacsorára, egy kiadós alvás, és reggel újra készen áll majd Héraklész, Jean d'Arc, Une, Job és Piroska feladataira. In her room she got the graniteware stewpan out of the 24-foot china, earthenware closet, and began to dig down in a rat's nest of paper bags for the potatoes and onions. A szobájában elővett egy zománcozott főzőedényt a 24 lábnyi porcelán, vagyis cserépedényes, szekrényből, és elkezdett turkálni a papírzacskók egérfészkében krumpliért és hagymáért. She came out with her nose and chin just a little sharper pointed. Üres kézzel került elő, az orra és az álla pedig még élesebbre nyúlt. There was neither a potato nor an onion. Nem volt es el krumpli, es el hagima. Now, what kind of a beef stew can you make out of simply beef? Mondd, miféle pörköltet lehet főzni pusztán húsból? You can make oyster soup without oysters, turtle soup without turtles, coffee cake without coffee, but you can't make beef stew without potatoes and onions. Lehet kagylólevest készíteni kagyló nélkül, teknőklevest teknős nélkül, kávéssüteményt kávé nélkül, de marhapörköltet nem lehet krumpli és hagyma nélkül. But rib beef alone, in an emergency, can make an ordinary pine door look like a wrought iron gambling house portal to the wolf. De önmagában a bordaszelet is képes vészhelyzetben úgy hatni, hogy az egyszerű fenyőajtó olyan legyen, mint egy kovácsolt vas kaszinókapu a farkas számára. With salt and pepper and a tablespoonful of flour, first well stirred in a little cold water, 'twill serve. 'Tis not so deep as a lobster à la Newburgh nor so wide as a church festival donut, but 'twill serve. Sóval, borsszal és egy evőkanálnyi liszttel, előbb hideg vízben elkeverve, megteszi. Nem olyan pazar, mint a homár Newburgh módra, és nem is olyan kiadós, mint egy templomi fánkfesztivál, de megteszi. Hetty took her stewpan to the rear of the third floor hall. Hetty fogta a főzőedényt, és kiment vele a harmadik emeleti folyosó hátulsó részéhez. According to the advertisements of the Vallombrosa, there was running water to be found there. A Vallombrosa hirdetései szerint ott folyóvíz állt rendelkezésre. Between you and me and the water meter, it only ambled or walked through the faucets, but technicalities have no place here. Köztünk szólva és a vízórát is beleértve, inkább csak csordogált, de efféle részletekkel most ne foglalkozzunk. There was also a sink where housekeeping roomers often met to dump their coffee grounds and glare at one another's kimonos. Volt ott egy mosogató is, ahol a háziasszonykodó lakók gyakran összefutottak, hogy kiöntsék a kávézacot és rosszalló pillantásokat vessenek egymás kimonójára. At this sink Hetty found a girl with heavy, gold-brown, artistic hair and plaintive eyes, washing 2 large Irish potatoes. Itt találkozott Hetty egy lánnyal, akinek tömött, aranybarna, művészi haja és panaszos tekintete volt. És éppen 2 nagy ír, burgonyát mosott. Hetty knew the Vallombrosa as well as anyone not owning double extra magnifying eyes could compass its mysteries. Hetty olyan jól ismerte a Vallombrosát, amennyire csak lehet, ha valakinek nincsen dupla, extrán nagyító szeme, hogy kiismerje annak rejtelmeit. The kimonos were her encyclopedia, her who's what, her clearinghouse of news of goers and comers. A kimonók szolgáltak számára enciklopédiaként, ki kicsoda, kalauzként, hírközpontként arról, ki megy és ki jön. From a rose-pink kimono edged with Nile green she had learned that the girl with the potatoes was a miniature painter living in a kind of attic or studio, as they prefer to call it, on the top floor. Egy rózsaszín, níluszöld szegélyű kimonótól tudta meg, hogy a krumplislány miniatűrfestő, aki egyfajta padlásszobában, vagy műteremben, ahogy nevezik, lakik a legfelső emeleten. Hetty was not certain in her mind what a miniature was, but it certainly wasn't a house, because house painters, although they wear splashy overalls and poke ladders in your face on the street, are known to indulge in a riotous profusion of food at home. Hetty nem volt biztos benne, mi is az a miniatűr, de biztosan nem egy ház, hiszen a házfestők bár rikító kezeslábast viselnek és az utcán létrákkal kerülgetik az embert, otthon mégis dőzsölnek az ételben. The potato girl was quite slim and small, and handled her potatoes as an old bachelor uncle handles a baby who is cutting teeth.
A krumplis lány nagyon karcsú és kicsi volt, és úgy bánt a burgonyával, mint egy aglegény nagybácsi a fogzó csecsemővel. She had a dull shoemaker's knife in her right hand, and she had begun to peel one of the potatoes with it. Tompa cipészkés volt a jobb kezében, és már hozzákezdett az egyik krumpli hámozásához. Hetty addressed her in the punctiliously formal tone of one who intends to be cheerfully familiar with you in the second round. Hetty azzal a kimérten hivatalos hanggal szólította meg, amelyből érezni, hogy második alkalommal már oldott közvetlenségre számíthat tőle az ember. Beg pardon, she said, for butting into what's not my business, but if you peel them potatoes you lose out. Elnézést, hogy belekotyogok, ami nem az én dolgom, mondta, de ha megpucolod azokat a krumplikat, veszítesz velük. They're new Bermudas. Azok új bermudai krumplik. You want to scrape 'em. Le kell őket kapargatni. Let me show you. Hát mutasam meg. She took a potato and the knife, and began to demonstrate. Fogta az egyik krumplit és a kést, majd bemutatta, hogyan kell csinálni. Oh, thank you, breathed the artist. Ó, köszönöm, sóhajtotta a művésznő. I didn't know. Nem tudtam. And I did hate to see the thick peeling go, it seemed such a waste. Utáltam is, hogy olyan vastagon jön le a héja, olyan pazarlásnak tűnt. But I thought they always had to be peeled. Azt hittem, mindig meg kell hámozni őket. When you've got only potatoes to eat, the peelings count, you know. Ha az embernek csak krumplia van vacsorára, akkor minden héj számít, ugye? Say, kid, said Hetty, staying her knife, you ain't up against it too, are you? Figyelj, kislány, mondta Hetty, megállítva a kést, te is belekerültél a slamasztikába, ugye? The miniature artist smiled starvedly. A miniatűrfestő kislány éhesen mosolygott. I suppose I am. Azt hiszem, igen. Art, or at least the way I interpret it, doesn't seem to be much in demand. A művészet, vagy legalábbis az én felfogásomban, nem nagyon kell mostanában. I have only these potatoes for my dinner. Csak ez a pár krumpli van vacsorára. But they aren't so bad boiled and hot, with a little butter and salt. De főzve, forrón, kis vajjal és sóval nem is olyan rossz. Child, said Hetty, letting a brief smile soften her rigid features, fate has sent me and you together. Gyerekem, szólt Hetty, s rövidke mosoly puhította merev arcvonásait, a sors hozott össze minket. I've had it handed to me in the neck too, but I've got a chunk of meat in my room as big as a lapdog. Én is megkaptam a magamét, de van egy jókora darab húsom odabent, akkora, mint egy öleb. And I've done everything to get potatoes except pray for 'em. Mindent megtettem, hogy hozzájussak krumplihoz, imádkozni még nem próbáltam érte. Let's me and you bunch our commissary departments and make a stew of 'em. Fogjuk össze az élelmiszerkészletünket, és főzzünk pörköltet belőlük. We'll cook it in my room. Az én szobámban megfőzzük. If we only had an onion to go in it. Bárcsak volna hagymánk is hozzá. Say, kid, you haven't got a couple of pennies that VE slipped down into the lining of your last winter's sealskin, have you? Mondd csak, kislány, nem ragad bele a tavalyi téli kabát bélésébe véletlenül 2 fillér, ugye? I could step down to the corner and get one at old Giuseppe's stand. Lefuthatnék a sarki öreg Giuseppehez, vennék egy hagymát. A stew without an onion is worse than a matinee without candy. Hagimatlan porcolt olian, minta delutani sinhas cucorca nelkel. You may call me Cecilia, said the artist. Cecilia vagyok, mondta a művésznő. No, I spent my last penny 3 days ago. Nem, az utolsó filléremet is elköltöttem 3 napja. Then we'll have to cut the onion out instead of slicing it in, said Hetty. Akkor hagyma helyett kénytelenek leszünk elhagyni a hagymát, mondta Hetty.
I'd ask the janitress for one, but I don't want him hep just yet to the fact that I'm pounding the asphalt for another job. Kérhetnék a házmesternőtől, de nem akarom, hogy rájöjjön, új munkát hajtok az utcán. But I wish we did have an onion. Pedig de jó lenne, ha lenne egy hagyma. In the shopgirl's room, the two began to prepare their supper. A bolti elárusítólány szobájában ketten láttak neki a vacsora előkészítésének. Cecilia's part was to sit on the couch helplessly and beg to be allowed to do something, in the voice of a cooing ringdove. Cecilia az ágyon ülve, tehetetlenül könyörgött, hogy hadd segítsen valamiben, olyan búgó hangon, mint egy gerle. Hetty prepared the rib beef, putting it in cold salted water in the stewpan and setting it on the one-burner gas stove. Hetty előkészítette a bordát, hideg sós vízbe tette a lábosba, majd rátette az egylángos gázrezsóra. I wish we had an onion, said Hetty, as she scraped the two potatoes. Bárcsak lenne hagymánk, sóhajtotta Hetty, miközben megkaparta a két krumplit. On the wall opposite the couch was pinned a flaming, gorgeous advertising picture of one of the new ferryboats of the P.U.F. railroad that had been built to cut down the time between Los Angeles and New York City 1/8 of a minute. A kanapéval szembeni falra tűzve lógott egy rikító, pompás hirdetmény a POFF vasúttársaság egyik új kompjárójáról, amelyet azért építettek, hogy Los Angeles és New York között egy 8 percet megspóroljon. Hetty, turning her head during her continuous monologue, saw tears running from her guest's eyes as she gazed on the idealized presentment of the speeding, foam-girdled transport. Hetty, miközben folyamatosan magyarázott, arra fordította a fejét, és látta, hogy vendégének könnyei csorognak, ahogy ezt a habövezte, száguldó járművet dicsőítő képet nézi. Why say, Cecilia kid, said Hetty, poising her knife, is it as bad art as that? Hát mondd csak, Cecilia, kislány, szólt Hetty, kést tartva a kezében, tényleg ennyire rossz művészet ez a kép. I ain't a critic, but I thought it kind of brightened up the room. Nem vagyok műkritikus, de szerintem valamennyire feldobja a szobát. Of course, a manicure painter could tell it was a bum picture in a minute. Persze, egy manikűr, festő rögtön látná, hogy vacak a kép. I'll take it down if you say so. Le is vehetem, ha úgy akarod. I wish to the holy Saint Potluck we had an onion. De a szent potlákra mondom, bár lenne legalább egy hagymánk. But the miniature painter had tumbled down, sobbing, with her nose indenting the hard-woven drapery of the couch. A miniatűrfestő azonban lerogyott, sírva, orrát a kanapé kemény szövésű kárpitjába fúrva. Something was here deeper than the artistic temperament offended at crude lithography. Itt valami sokkal mélyebb dolog állt a háttérben, mint a művészi hajlam érzékenysége a durva litográfiára. Hetty knew. Hetty tisztában volt vele. She had accepted her role long ago. Régen elfogadta már a szerepét. How scant the words with which we try to describe a single quality of a human being. Milyen kevés szó áll rendelkezésünkre, hogy egy emberi tulajdonságot leírjunk. When we reach the abstract, we are lost. Ha az elvont fogalmakig jutunk, elveszünk. The nearer to nature that the babbling of our lips comes, the better do we understand. Minél közelebb kerülünk a természetes kifejezésmódhoz, annál inkább megértjük egymást. Figuratively, let us say, some people are bosoms, some are hands, some are heads, some are muscles, some are feet, some are backs for burdens. Képletesen szólva, mondjuk így egyes emberek mellek, mások kezek, megint mások fejek, izmok, lábak, vagy hátak a terhek hordására. Hetty was a shoulder. Hetty váll volt. Hers was a sharp, sinewy shoulder, but all her life people had laid their heads upon it, metaphorically or actually, and had left there all or half their troubles. Neki éles, inas válla volt. Ám egész életében metaforikusan vagy ténylegesen odahajtották rá a fejüket az emberek, és ott hagyták gondjaik egészét vagy felét. Looking at life anatomically,
which is as good a way as any, she was preordained to be a shoulder. Ha az életet anatómiai szempontból nézzük, ami olyan jó megközelítés, mint bármely más, akkor eleve úgy született, hogy váll legyen. There were few truer collarbones anywhere than hers. Kevés helyen akadt nála igaziabb kulcscsont. Hetty was only 33, and she had not yet outlived the little pang that visited her whenever the head of youth and beauty leaned upon her for consolation. Hetty még csak 33 éves volt, és még nem nőtte ki azt a kis szúrást, amelyet mindig érzett, ha fiatal, szép fej hajolt a vállára vigaszért. But one glance in her mirror always served as an instantaneous painkiller. De elég volt egyetlen pillantás a tükörbe, hogy azonnal enyhítse a fájdalmat. So she gave one pale look into the crinkly old looking-glass on the wall above the gas stove, turned down the flame a little lower from the bubbling beef and potatoes, went over to the couch, and lifted Cecilia's head to its confessional. Így hát egy halvány pillantást vetett a gáztűzhely fölötti, recés felületű tükörbe, lejjebb vette a lángot a gyöngyöző hús és krumpli alatt, majd odament a kanapéhoz, és felemelte Cecilia fejét a gyóntatószékre. Go on and tell me, honey, she said. Mondj el mindent, édes, mondta. I know now that it ain't art that's worrying you. Most már tudom, hogy nem a művészet nyomaszt. You met him on a ferry boat, didn't you? Egy kompon ismerted meg, ugye? Go on, Cecilia, kid, and tell your Aunt Hetty about it. Meséld el szépen, Cecilia, kislány, mondd el Hetty néninek. But youth and melancholy must first spend the surplus of sighs and tears that waft and float the bark of romance to its harbor in the delectable isles. De az ifjúságnak és a bánatnak előbb el kell pazarolnia a sóhajok és könnyek többletét, mely a románc bárkáját a gyönyörű szigetek kikötőjébe sodorja. Presently, through the stringy tendons that formed the bars of the confessional, the penitent, or was it the glorified communicant of the sacred flame, told her story without art or illumination. Hamarosan, a gyóntatórácsot alkotóinak mögül előtörve, a vezeklő, vagy inkább a megszentelt láng dicsőült híve, elmondta a történetét, minden költői díszítés nélkül. It was only 3 days ago. Csak 3 napja történt. I was coming back on the ferry from Jersey City. A Jersey Cityből jövő kompon utaztam visszafelé. Old Mr. Shrum, an art dealer, told me of a rich man in Newark who wanted a miniature of his daughter painted. Az öreg Shrum úr, egy műkereskedő, mesélt egy gazdag newarki férfiról, aki a lánya miniatűrportréját akarta megfestetni. I went to see him and showed him some of my work. Elmentem hozzá, és megmutattam neki pár munkámat. When I told him the price would be $50, he laughed at me like a hyena. Amikor mondtam, hogy $50 lenne az ára, úgy nevetett, mint egy hiéna. He said an enlarged crayon 20 times the size would cost him only $8. Azt mondta, egy 20-szor akkora pasztelportré is csak $8 kerülne neki. I had just enough money to buy my ferry ticket back to New York. Épp csak annyi pénzem volt, hogy visszaváltsam a kompjegyem New Yorkba. I felt as if I didn't want to live another day. Úgy éreztem, nem akarok tovább élni. I must have looked as I felt, for I saw him on the row of seats opposite me, looking at me as if he understood. Biztosan látszott is rajtam, mert láttam, hogy a velem szemben lévő ülések egyikéről úgy néz rám, mintha értené, min megyek keresztül. He was nice looking, but oh, above everything else, he looked kind. Jóképű volt, de mindenek előtt jóság sugárzott belőle. When one is tired or unhappy or hopeless, kindness counts more than anything else. Ha az ember ferid végi boldogtalan végi remanitlan, a kedvesig tobit mindenel. When I got so miserable that I couldn't fight against it any longer, I got up and walked slowly out the rear door of the ferryboat cabin. Amikor már annyira elkeseredtem, hogy nem tudtam tovább küzdeni, felálltam és lassan kimentem a komputasterének hátsó ajtaján. No one was there, and I slipped quickly over the rail and dropped into the water.
Nem volt ott senki. Így gyorsan átlendültem a korláton, és a vízbe zuhantam. Oh, friend Hetty, it was cold, cold. Ó, Hetty barátom, nagyon hideg volt, dermesztően hideg. For just one moment I wished I was back in the old Vallombrosa, starving and hoping. Egy pillanatra azt kívántam, bár csak visszakerülhetnék a régi Vallombrosába, éhezve, de reménykedve. And then I got numb, and didn't care. Aztán elzsibbadtam, és nem érdekelt semmi. And then I felt that somebody else was in the water close by me, holding me up. Aztán éreztem, hogy valaki más is van a vízben a közelemben, és tart engem. He had followed me, and jumped in to save me. Utánam ugrott, hogy megmentsen. Somebody threw a thing like a big, white donut at us, and he made me put my arms through the hole. Valaki bedobott egy dolgot, ami úgy nézett ki, mint egy nagy, fehér fánk, és ő rám parancsolt, hogy dugjam bele a karomat a lyukba. Then the ferryboat backed, and they pulled us on board. A komp ezután hátrémenetbe kapcsolt, és felhúztak minket a fedélzetre. Oh, Hetty, I was so ashamed of my wickedness in trying to drown myself, and besides my hair had all tumbled down and was sopping wet, and I was such a sight. Ó, Hetty, úgy szégyeltem a gonoszságomat, hogy meg akartam ölni magam. Ráadásul a hajam is szétbomlott, csuromvíz voltam, és borzasztóan festettem. And then some men in blue clothes came around, and he gave them his card, and I heard him tell them he had seen me drop my purse on the edge of the boat outside the rail, and in leaning over to get it I had fallen overboard. Aztán jöttek a kék egyenruhás emberek, ő odaadta nekik a névjegyét, és hallottam, ahogy azt mondta, látta, hogy elejtettem a pénztárcámat a korlát mellett, és miközben lehajoltam érte, a vízbe estem. And then I remembered having read in the papers that people who try to kill themselves are locked up in cells with people who try to kill other people, and I was afraid. Ekkor eszembe jutott, hogy az újságokban olvastam. Akik öngyilkosságot kísérelnek meg, azokat ugyanolyan zárkákba teszik, mint a gyilkosokat, és nagyon megijedtem. But some ladies on the boat took me downstairs to the furnace room and got me nearly dry and did up my hair. De néhány hölgy a hajón levitt a kazánházba, ott majdnem megszárítottak, és rendbe tették a hajamat. When the boat landed, he came and put me in a cab. Mikor kikötött a komp, ő odajött, beültetett egy kocsiba. He was all dripping himself, but laughed as if he thought it was all a joke. Ő maga is csuromvíz volt, de nevetett, mintha az egész csak tréfa volna. He begged me, but I wouldn't tell him my name nor where I lived, I was so ashamed. Kérlelte, hogy mondjam meg a nevemet és a lakcímemet, de nem voltam hajlandó, annyira szégyeltem magam. You were a fool, child, said Hetty kindly. Ostoba voltál, gyerekem, mondta Hetty kedvesen. Wait till I turn the light up a bit. Várj, feljebb veszem kicsit a lámpát. I wish to heaven we had an onion. Bárcsak lenne egy hagymánk, az ég szerelmére. Then he raised his hat, went on Cecilia and said, very well. Aztán megemelte a kalapját, folytatta Cecilia, és azt mondta, rendben. But I'll find you anyhow. De azért így is meg foglak találni. I'm going to claim my rights of salvage. Érvényesítem a mentésért járó jogaimat. Then he gave money to the cab driver and told him to take me where I wanted to go, and walked away. Azzal adott pénzt a kocsisnak, hogy vigyen oda, ahová szeretnék, és elsétált. What is salvage, Hetty? Mit jelent az a mentési jog? Hetty? The edge of a piece of goods that ain't hemmed, said the shopgirl. Az az anyagszél, amit nem szegedtek be, felelte a bolti eladó. You must have looked pretty well frazzled out to the little hero boy. Gondolom, eléggé leharcoltnak látszottál a kishőst legény szemében. It's been 3 days, moaned the miniature painter, and he hasn't found me yet. Már 3 nap telt el, nyögte a miniatűrfestő, és még mindig nem talált meg. Extend the time, said Hetty.
Adj neki még időt, mondta Hatch. This is a big town. Ez egy hatalmas város. Think of how many girls he might have to see soaked in water with their hair down before he would recognize you. Gondolj csak bele, hány lányt láthat még csuromvízhajjal, mielőtt rád ismerne. The stew's getting on fine, but oh, for an onion. Jól alakul a pörkölt, de egy hagymáért könyörgöm. I'd even use a piece of garlic if I had it. Még fokhagymát is bevetnék, ha lenne. The beef and potatoes bubbled merrily, exhaling a mouth-watering savor that yet lacked something, leaving a hunger on the palate, a haunting, wistful desire for some lost and needful ingredient. A hús és a krumpli vidáman bugyogott, incsiklandó illatot árasztva, ám még mindig hiányzott belőle valami, ami az ízlelő bimbókat sóvár vágyakozással töltötte el a nélkülözhetetlen hozzávaló iránt. I came near drowning in that awful river, said Cecilia, shuddering. Majdnem megfulladtam abban a szörnyű folyóban, mondta Cecilia, összerezzenve. It ought to have more water in it, said Hetty. The stew, I mean. Több víz kellene bele, mondta Hatch. Mármint a pörköltbe. I'll go get some at the sink. Megyek, hozok egy kis vizet a mosogatóból. It smells good, said the artist. Jó illata van, mondta a művésznő. That nasty old North River, objected Hetty. Atsa budeus North River? Kételkedett Hatch. It smells to me like soap factories and wet setter dogs. Oh, you mean the stew? Szerintem szappangyár és vizes vadászkutya szaga van. A pörköltre gondolsz. Well, I wish we had an onion for it. Nos, bárcsak lenne hagymánk hozzá. Did he look like he had money? Úgy tűnt, hogy van pénze. First, he looked kind, said Cecilia. Először is jóságosnak látszott, mondta Cecilia. I'm sure he was rich, but that matters so little. Biztos vagyok benne, hogy gazdag volt, de ez olyan keveset számít. When he drew out his billfolder to pay the cabman, you couldn't help seeing hundreds and thousands of dollars in it. Amikor elővette a tárcáját, hogy kifizesse a kocsist, nem lehetett nem észrevenni, hogy tele van több száz, több ezer dollárral. And I looked over the cab doors and saw him leave the ferry station in a motorcar, and the chauffeur gave him his bearskin to put on, for he was sopping wet. És átnéztem a kocsi ajtaján, láttam, hogy autóval hajt el a kompállomástól. A sofőr odaadta neki a medvebundáját, mert át volt ázva. And it was only 3 days ago. És mindez csupán 3 napja történt. What a fool, said Hetty shortly. Micsoda ostobaság, szólt Hatch kurtán. Oh, the chauffeur wasn't wet, breathed Cecilia. A sofőr nem volt vizes, suttogta Cecilia. And he drove the car away very nicely. És egész ügyesen elvezetett. I mean you, said Hetty. Rád gondoltam, mondta Hatch. For not giving him your address. Amiért nem adtad meg neki a címedet. I never give my address to chauffeurs, said Cecilia, haughtily. Én soha nem adom meg a címemet sofőröknek, felelte Cecilia, gőgösen. I wish we had one, said Hetty disconsolately. Bárcsak lenne egy, sóhajtotta Hatch, csüggetten. What for? Mire? For the stew, of course. Oh, I mean an onion. A pörköltbe, természetesen. Bocsánat, hagymáról beszélek. Hetty took a pitcher and started to the sink at the end of the hall. Hatch fogott egy vizes kancsót, és elindult a folyosó végén lévő mosogató felé. A young man came down the stairs from above, just as she was opposite the lower step. Egy fiatal férfi épp akkor jött lefelé a lépcsőn, amikor ő az alsófokhoz ért. He was decently dressed, but pale and haggard. Tisztességesen volt öltözve, de sápadt és elgyötört benyomást keltett. His eyes were dull with the stress of some burden of physical or mental woe.
A szeme tompa volt, mintha valamilyen testi vagy lelki teher nyomasztaná. In his hand he bore an onion, a pink, smooth, solid, shining onion as large around as a 98-cent alarm clock. A kezében egy hagymát tartott, rózsaszín, sima, tömör, fényes hagymát, akkora volt, mint egy 98 centes ébresztőóra. Hetty stopped. Hetty megállt. So did the young man. A fiatal férfi is megtorpant. There was something Joan of Arcish, Herculean, and Unarish in the look and pose of the shop lady. She had cast off the roles of Job and Little Red Riding Hood. Hetty tekintetében és tartásában volt valami Jean d'Arcy, herkulesi és unaféle hősiesség, levesként tette Job és Piroska szerepét. The young man stopped at the foot of the stairs and coughed distractedly. A fiatalember megtorpant a lépcső alján, és zavartan köhögött. He felt marooned, held up, attacked, assailed, levied upon, sacked, assessed, panhandled, browbeaten, though he knew not why. Úgy érezte, mint akit partra vetettek, feltartóztattak, megtámadtak, megadóztattak, kifosztottak, bár nem tudta, miért. It was the look in Hetty's eyes that did it. Hetty tekintete váltotta ki ezt belőle. In them he saw the Jolly Roger fly to the masthead and an able seaman with a dirk between his teeth scurry up the ratlins and nail it there. Abban a pillantásban egy kalózzászlót látott felvonni, miközben egy gyakorlott matróz törrel a fogai közt szaladt fel a kötélhágcsón, hogy odaszegezze. But as yet he did not know that the cargo he carried was the thing that had caused him to be so nearly blown out of the water without even a parley. De még nem sejtette, hogy a rakomány, amelyet hozott, már önmagában majdnem azonnali elsüllyesztését eredményezte volna, még béketárgyalás előtt. Beg your pardon, said Hetty, as sweetly as her dilute acetic acid tones permitted, but did you find that onion on the stairs? Elnézést, szólalt meg Hetty, amilyen édesen csak ecetes hangján tudott, de megtalálta azt a hagymát a lépcsőn. There was a hole in the paper bag, and I've just come out to look for it. Lyuk volt a papírzacskón, épp azért jöttem ki, hogy megkeressem. The young man coughed for half a minute. A fiatalember fél percig köhögött. The interval may have given him the courage to defend his own property. Eközben talán összeszedte a bátorságát, hogy megvédje a tulajdonát. Also, he clutched his pungent prize greedily, and, with a show of spirit, faced his grim waylayer. Rámarkolt az illatozó kincsre, és némi határozottságot mutatva szembefordult ijesztő feltartójával. No, he said huskily, I didn't find it on the stairs. Nem, mondta rekedten, nem a lépcsőn találtam. It was given to me by Jack Bevans, on the top floor. Jack Bevans adta nekem a legfelső emeleten. If you don't believe it, ask him. Ha nem hiszi, kérdezze meg őt. I'll wait until you do. Megvárom, amíg megteszi. I know about Bevans, said Hetty sourly. Tudok Bevansről, mondta Hetty, savanyúan. He writes books and things up there for the paper and rags man. Ott fenn írogat könyveket meg egyebeket a papír meg rongykereskedőnek. We can hear the postman guy him all over the house when he brings them thick envelopes back. Halljuk is, hogy a postás végigkacagja az egész házat, amikor hozza vissza azokat a vastag borítékokat. Say, do you live in the Vallambrosa? Mondja csak, maga itt lakik a Vallambrosában. I do not, said the young man. Nem, felelte a fiatalember. I come to see Bevans sometimes. Néha meglátogatom Bevanset. He's my friend. Ő a barátom. I live 2 blocks west. 2 háztömbbel arrébb lakom. What are you going to do with the onion? Begging your pardon, said Hetty. Mit fog csinálni a hagymával? Elnézést, hogy rákérdezek, kérdezte Hetty. I'm going to eat it. Meg fogom enni. Rau. Nyersen? Yes, as soon as I get home.
Igen, amint hazaérek. Haven't you got anything else to eat with it? Nem lesz hozzá semmi más ennivalója? The young man considered briefly. A fiatalember röviden elgondolkodott. No, he confessed. There's not another scrap of anything in my diggings to eat. Nincs, vallotta be. Egyetlen falat étel sincs a szobámban. I think old Jack is pretty hard up for grub in his shack, too. Szerintem az öreg Jacknek se nagyon akadt több élelme odafenn. He hated to give up the onion, but I worried him into parting with it. Nehezére esett megválni ettől a hagymától, de kierőszakoltam tőle. Man, said Hetty, fixing him with her world-sapient eyes, and laying a bony but impressive finger on his sleeve, you've known trouble too, haven't you? Ember, mondta Hetty, világot járt tekintetével, és egy csontos, de hatásos ujját a kabátujjára téve. Maga is megjárta már a poklot, ugye? Lots, said the onion owner promptly. Sokat, felelte a hagyma tulajdonos készségesen. But this onion is my own property, honestly come by. De ez a hagyma az én becsületes tulajdonom. If you will excuse me, I must be going. Ha megbocsát, most mennem kell. Listen, said Hetty, paling a little with anxiety. Figyeljen, mondta Hetty, aggódva kissé elsápadva. Raw onion is a mighty poor diet. A nyers hagyma igen silány étrend. And so is a beef stew without one. Ahogy a hagyma nélküli pörkölt is az. Now, if you're Jack Beavan's friend, I guess you're nearly right. Nos, ha mega Jack Beavan's barotja, akker bijzanyara rendben van. There's a little lady, a friend of mine, in my room there at the end of the hall. Van itt egy fiatal hölgy, az én barátnőm, abban a szobában a folyosó végén. Both of us are out of luck, and we had just potatoes and meat between us. Mindketten rosszul állunk, és együtt csak krumplink és húszánk volt. They're stewing now. Már fő is. But it ain't got any soul. De lelke nincs így az ételnek. There's something lacking to it. Valami hiányzik belőle. There's certain things in life that are naturally intended to fit and belong together. Az életben van néhány dolog, ami eleve összetartozik. One is pink cheesecloth and green roses, and one is ham and eggs, and one is Irish and trouble. Az egyik a rózsaszín géz és a zöld rózsák, a másik a sonka meg a tojás, a harmadik az írember és a gond. And the other one is beef and potatoes with onions. Aztán ott a hús és a krumpli hagymával. And still another one is people who are up against it and other people in the same fix. És még egy, azok az emberek, akik págyban vannak, és mások, akik szintén ugyanebben a págyban. The young man went into a protracted paroxysm of coughing. A fiatalember hosszantartó köhögő rohamot kapott. With one hand he hugged his onion to his bosom. Az egyik kezével a melléhez szorította a hagymát. No doubt, said he at length. Kétségtelen, mondta végül. But as I said, I must be going, because... De amint mondtam, mennem kell, mert... Hetty clutched his sleeve firmly. Hetty határozottan megmarkolta a kabátujját. Don't be a dago, little brother. Ne legyen már ilyen, kisöcsém. Don't eat raw onions. Ne egye nyersen a hagymát. Chip it in toward the dinner and line yourself inside with the best stew you ever licked a spoon over. Tegye inkább bele a vacsorába, és bélelje ki vele a bendőjét élete legjobb pörköltjével. Must two ladies knock a young gentleman down and drag him inside for the honor of dining with? Én? Két hölgynek kell leterítenie egy fiatalembert, és beráncigálnia, hogy vacsorázzon velük. No harm shall befall you, little brother. Nem fogja semmi baj érni, kisöcsém. Loosen up and fall into line. Engedjen a kísértésnek,
és csatlakozzon. The young man's pale face relaxed into a grin. A fiatalember sápadt arca mosolyra húzódott. Believe I'll go you, he said, brightening. Azt hiszem, benne vagyok, mondta, kicsit felélénkülve. If my onion is good as a credential, I'll accept the invitation gladly. Ha a hagymám megfelelő ajánlólevél, örömmel elfogadom a meghívást. It's good as that, but better as seasoning, said Hetty. Annak is jó, de fűszernek még jobb, felelte Hetty. You come and stand outside the door till I ask my lady friend if she has any objections. Jöjjön, álljon oda az ajtó elé, amíg megkérdezem a barátnőmet, nem bánja-e. And don't run away with that letter of recommendation before I come out. De nehogy elfusson ezzel az ajánlólevéllel, mielőtt kijövök. Hetty went into her room and closed the door. Hetty bement a szobájába, és becsukta az ajtót. The young man waited outside. A fiatalember odakinn várt. Cecilia, kid, said the shopgirl, oiling the sharp saw of her voice as well as she could, there's an onion outside. Cecilia, kicsim, szólalt meg a bolti eladó, amennyire csak tudta, lágyítva fűrészes hangját. Van kint egy hagyma. With a young man attached. Egy fiatalembertől kísérve. I've asked him in to dinner. Behívtam vacsorára. You ain't going to kick, are you? Nem bánod, ugye? Oh dear, said Cecilia, sitting up and patting her artistic hair. Ó, ezt nem, mondta Cecilia, felülve, és igazgatva a művészi frizuráját. She cast a mournful glance at the ferryboat poster on the wall. Szomorú pillantást vetett a falon függő kompos plakátra. Knit, said Hetty. Ugyan már, felelte Hetty. It ain't him. Nem ő az. You're up against real life now. Most a valósággal nézel szembe. I believe you said your hero friend had money and automobiles. Azt mondtad, a te hősödnek van pénze és autója. This is a poor skizix that's got nothing to eat but an onion. Ez itt egy szegény srác, akinek nincs más ennivalója, csak egy hagyma. But he's easy-spoken and not a freshie. Viszont kedvesen beszél, és nem tolakodó. I imagine he's been a gentleman, he's so low down now. Úgy sejtem, úr lehetett valamikor, most pedig nagyon mélyre jutott. And we need the onion. És szükségünk van a hagymára. Shall I bring him in? Behozzam. I'll guarantee his behavior. Garantálom, hogy rendesen fog viselkedni. Hetty dear, sighed Cecilia, I'm so hungry. Hetty drágám, sóhajtott Cecilia. Úgy éhezem. What difference does it make whether he's a prince or a burglar? Mit számít, hogy herceg vagy betörő? I don't care. Nem érdekel. Bring him in if he's got anything to eat with him. Hozd be nyugodtan, ha van valami ennivalója. Hetty went back into the hall. Hetty visszament a folyosóra. The onion man was gone. A hagymás férfi nem volt ott. Her heart missed a beat, and a grey look settled over her face except on her nose and cheekbones. Megállt benne az ütő, és hamuszürke árny futott át az arcán, kivéve az orra és arcsontjai körül. And then the tides of life flowed in again, for she saw him leaning out of the front window at the other end of the hall. Aztán visszatért az élet belé, mert meglátta, hogy a folyosó másik végén a férfi a homlokzati ablakon hajol ki. She hurried there. Oda sietett. He was shouting to someone below. Valakinek kiabált odalent. The noise of the street overpowered the sound of her footsteps. Az utcai zaj elnyomta a lépteit. She looked down over his shoulder, saw whom he was speaking to, and heard his words. Lenézett a férfi válla felett, látta, kinek beszél, és hallotta is, mit mond.
He pulled himself in from the windowsill and saw her standing over him. A férfi visszahúzódott a párkányról, és meglátta, hogy hegy fölé magasodik. Hetty's eyes bored into him like two steel gimlets. Hegy úgy bámult rá, mint két acélfúróhegy. Don't lie to me, she said calmly. Ne hazudjon nekem, mondta nyugodtan. What were you going to do with that onion? Mit akart csinálni azzal a hagymával? The young man suppressed a cough and faced her resolutely. A fiatalember visszafojtott egy köhintést, és elszántan szembefordult vele. His manner was that of one who had been bearded sufficiently. Viselkedése olyan volt, mint aki már sokszor kiált mindenféle beavatást. I was going to eat it, said he, with emphatic slowness, just as I told you before. Meg akartam enni, mondta lassan, nyomatékosan, ahogy már mondtam. And you have nothing else to eat at home? És nincs más ennivalója otthon. Not a thing. Egy falat sem. What kind of work do you do? Mivel foglalkozik? I am not working at anything just now. Most épp semmilyen munkát nem végzek. Then why, said Hetty, with her voice set on its sharpest edge, do you lean out of windows and give orders to chauffeurs in green automobiles in the street below? Akkor miért? Kérdezte Hetty, legélesebb hangján, hajol ki az ablakon, és oszt utasításokat zöld autóban ülő sofőröknek odalent az utcán. The young man flushed, and his dull eyes began to sparkle. A fiatalember elpirult, s tompa szeme élénkebben csillogott. Because, madam, said he, in ochello rondo tones, I pay the chauffeur's wages and I own the automobile, and also this onion, madam. Azért, asszonyom, mondta, hangja felgyorsulva, mert én fizetem a sofőr bérét, az én autómról van szó, és az enyém ez a hagyma is. A hagymám, asszonyom. He flourished the onion within an inch of Hetty's nose. Meglengette a hagymát Hetty orra előtt. The shop lady did not retreat a hair's breadth. A bolti elárusító lány egy hajszálnyit sem hátrált. Then why do you eat onions, she said, with biting contempt, and nothing else? Akkor miért eszik hagymát? Kérdezte maró megvetéssel, és semmi mást. I never said I did, retorted the young man heatedly. Soha nem mondtam, hogy azt teszem, vágta vissza hevesen a fiatalember. I said I had nothing else to eat where I live. Azt mondtam, hogy ahol lakom, ott nincs más ételem. I am not a delicatessen storekeeper. Nem vagyok csemegebolt tulajdonos. Then why, pursued Hetty inflexibly, were you going to eat a raw onion? Akkor miért akarta? Folytatta hajthatatlanul Hetty, nyersen megenni. My mother, said the young man, always made me eat one for a cold. Édesanyám, mondta a fiatalember, mindig megkövetelte, hogy hagymát egyek, ha megfázom. Pardon my referring to a physical infirmity, but you may have noticed that I have a very, very severe cold. Bocsásson meg, hogy a betegségemről beszélek, de talán észrevette, hogy nagyon, de nagyon erős náthám van. I was going to eat the onion and go to bed. Úgy volt, hogy megeszem a hagymát és lefekszem aludni. I wonder why I am standing here and apologizing to you for it. Nem is értem, miért állok itt és magyarázkodom erről magának. How did you catch this cold? Went on Hetty suspiciously. Hogyan fázott meg? Kérdezte Hetty, gyanakodva. The young man seemed to have arrived at some extreme height of feeling. A fiatalember mintha valami érzelmi tetőponthoz ért volna. There were two modes of descent open to him, a burst of rage or a surrender to the ridiculous. Két lehetősége volt a leereszkedésre, kitörhetett volna dübe, vagy átadhatta volna magát a nevetségesnek. He chose wisely, and the empty hall echoed his hoarse laughter. Bölcsen döntött, és a zajtalan folyosó visszhangozta rekedt nevetését. You're a dandy, said he. Ez aztán a remek,
mondta. And I don't blame you for being careful. És nem hibáztatom, hogy ilyen óvatos. I don't mind telling you. Elmendom, nem banom. I got wet. Eláztam. I was on a North River ferry a few days ago when a girl jumped overboard. Néhány napja egy North Riveri kompon voltam, amikor egy lánya vízbe ugrott. Of course, Természetesen én. Hetty extended her hand, interrupting his story. Hegy felemelte a kezét, félbeszakítva a történetet. Give me the onion, she said. Adja ide a hagymát, mondta. The young man set his jaw a trifle harder. A fiatalember kicsit megfeszítette az állkapcsát. Give me the onion, she repeated. Adja ide a hagymát, ismételte. He grinned, and laid it in her hand. Elvigyorodott, és a kezébe tette a hagymát. Then Hetty's infrequent, grim, melancholy smile showed itself. Ekkor előtűnt Hegy ritkán látható, komor, melankolikus mosolya. She took the young man's arm and pointed with her other hand to the door of her room. Megfogta a fiatalember karját, és másik kezével a szobája ajtajára mutatott. Little brother, she said, go in there. Kisöcsém, mondta, menjen be oda. The little fool you fished out of the river is there waiting for you. Az a kis bolond, akit kihúzott a folyóból, ott várja magát. Go on in. Menjen csak. I'll give you 3 minutes before I come. 3 percet kap, mielőtt én is bemegyek. Potatoes is in there waiting. A krumpli már odabent vár. Go on in, onions. Menjen csak, hagymácska. After he had tapped at the door and entered, Hetty began to peel and wash the onion at the sink. Miután kopogott és bement, Hegy nekilátott, hogy meghámozza és megmossa a hagymát a mosogatónál. She gave a grey look at the grey roofs outside, and the smile on her face vanished by little jerks and twitches. Szürke pillantást vetett a kinti szürketetőkre, és az arcán lévő molyapró rándulásokkal eltűnt. But it's us, she said grimly to herself, it's us that furnished the beef. De hát mi vagyunk azok, mondta komoran magának, mi adjuk hozzá a húst. The end. Thank you for listening, and please subscribe for more bilingual stories. Check our playlist section to find optimal listening material for your language learning. We wish you a wonderful day.